Ha valakinek megtetszett az ESH, annak nagyon egyszerű dolga van. Miért? Mert gyakorlatilag villámgyorsan fel tudunk telepíteni egy kényelmes környezetet. Minden egyéb hozzávaló nélkül, azaz nem kell telepítgetnünk, nem kell semmit csinálni, ezzel a programmal, illetve ezzel a programcsomaggal gyakorlatilag indulókészletet meg fogjuk kapni ahhoz, hogy a ZSH-t kényelmesen, gyorsan, hatékonyan tudjuk használni. Mi az első gondolat? Természetesen nekem kell egy terminál, és keresek egy terminált. Terminál. Ahogy lehet látni, gyakorlatilag én az alap XFCE alatt vagyok, semmi beállítást nem tettem. Egy új felhasználót hoztam létre, hogy mindenki ismerős környezetbe kerüljön. Kettő darab olyan dolog, amin változtattam, az, hogy egyrészt a hátteret beállítottam, illetve a felbontást beállítottam az én igényeimnek megfelelően, hiszen több monitort használok, amit ti nem láttok, a másik monitoron megy a rögzítés, azaz természetesen egy ilyen környezetben kényelmesen fogunk dolgozni. Semmi egyéb változtatást nem tettem a rendszeren, a SQL, azaz az alapértelmezett konfiguráció került föl, hiszen teljesen új felhasználóként indultunk. Azaz mi az első? Az első, megkérdezzük, hogy milyen shellt használunk jelen pillanatban, echo, tehát légy szíves kiratni a shell változót, és leenterezzük. Bin per bash. A bash nagyon jó. Tehát nehogy valaki azt gondolja, hogy mert én ZSH-t használok, vagy azt szeretném használni, akkor a bast, vagy a fist, vagy egyebet lenézek. Természetesen nem. Csak nekem ez kényelmesebb, hogy egyszerre és gyorsan fel tudjam tenni azokat a konfigurációkat, amihez csak egy picit kell majd nekem hozzányúlni, és azt a környezetet, azt a minimálisan elvárt környezetet megkapom, amit hogyha majd későbbiekben a leírást elolvassátok a honlapon, amit én ajánlok, akkor rájöttök, hogy nektek is talán jó lesz, és esetleg bash alatt kényelmetlenebbül, azaz nem egy script lefuttatásával tudtok installálni. Azaz, hol tartunk? Van egy shellünk, a bash, amit leszeretnénk cserélni ZSH-ra. Mi a következő lépés? Megnyitjuk a böngészőnket, és beírjuk, hogy ZSH for humans. És embereknek, nekem már a GitHub oldal bent van, de egyébként a kereső első találatra ezt fogja kiadni, ezt a GitHub oldalt el kell olvasni. Gyakorlatilag ez nem egy egyszerű program, azaz vegyük figyelembe, itt nem arról van szó, hogy egy egyszerű konfigot felmásolunk, és utána semmi egyéb dolgunk nincs. El kell olvasni az összes ajánlott olvasmányt, és ami itt van, és ami be van linkelve. Miért? Mert gyakorlatilag nem csak egy konfig kerül fel, hanem több rész is felkerül, ami számunkra jó és használható. És ha ezt nem ismerjük, akkor előfordulhat, hogy felteszünk egy nagyon jó programcsomagot, és elindítjuk, és nagyon jó nekünk, de a harmadát nem használjuk. Itt bizony első körben egy picit tanulás is kell, hogy mit, hogyan és miképp érünk el, és egy kis finomítás is kell majd a konfiguráción, hogy olyan legyen, ami nekem tetszik. Elolvassuk. Látható, hogy sok mindent fog feltenni. Az FZF, ez egy gyors kereső rendszer, amiben sok mindent meg tudunk oldani. Nem olyan egyszerű. Tehát nem olyan egyszerű kis keresgető cucc, amire azt mondja az ember, hogy hű, aztán ennyi, hanem nagyon sokat tud. El kell olvasni a leírását. Például parancskiegészítések vannak a command history-ba, tehát a elmúlt időszakba kiadott parancsok listájából is tudunk keresni, azaz nagyon-nagyon-nagyon kényelmesen fogjuk használni, azokat a kényelmetlen hiányosságokat fogjuk kipótolni, ami az alap ZSH-ba nincs meg. És ez nem teszi tönkre a rendszerünket, nem lassítja le. Én el tudom mondani, hogy több ilyen plugin csomagot kipróbáltam, és gyakorlatilag ez az, ami a telepítés egyszerűsége, és a nem agyonhizlalt rendszer eredménye adja azt, hogy bizony megszerettem, gyors, kényelmes, és nincs vele problémám.
azaz nem puffadt fel, ahogy manapság szokták mondani a rendszeret, pici kis beállításos dolgok vannak, amin lehet majd finomítani, de amúgy villámgyors lesz, nem lassítják le ezek a dolgok. Na, nézzük is meg, installálás, az installálás ennyi, fogod és kimásolod. Copy, és akkor ezt szépen átteszem a másik monitorra, és így az egy az egybe bemásoljuk, és leenterezzük, hogy bizony ezt be akarjuk illeszteni az egészet az if-től a fi-ig bent legyen. Azaz, leenterezzük. Mi a következő kérdése? Tesó, milyen géped van? Hát vagy PC-nk van, vagy Mac-ünk van. Mindenki saját maga tudja, hogy milyen gépre teszi föl. Nekem PC-n van, kettest megnyomtam. A következő gondolat, hogy mivel törölsz visszafele, én bizony az egyest választom, mert a backspace-szel szoktam visszafele törölni. A ZSH-t alapértelmezetbe a TMUX-ba használjuk, nem. Itt én nem ezt használom, dir.env fájt használunk-e? Nem, én ilyet nem használok. És utána generálja a saját kis cuccait. A következő kérdése, hogy a ZSH-t hova telepítse, azaz nekem, mint teszt felhasználó, vagy pedig globálisan. Nyilvánvalóan az egyes a per USR per lokál, nyilvánvalóan ez a főkönyvtár, nem az én főkönyvtár, hanem a rendszer főkönyvtára alá kell, oda is írja, hogy ez bizony jó lenne, a sudó jogod lenne. Ha ezt szeretnéd, tehát minden felhasználóként ezt szeretnéd használni, akkor bizony az egyest kell megnyomni, ha nem, azaz csak te, mint teszt felhasználó szeretnénk használni, akkor természetesen a kettest. A kettest választom, a másik lehetőség az, hogy saját mappába fogja beletenni, igazából azt nem szoktam használni, mert abból csak gány van, hogyha saját könyvtárakat hozok én létre, ahhoz, hogy egy standard könyvtár szerkezetet átbarmoljak, átírogassak, meg lehet csinálni, de nem az én szintem. Oké, akkor szeretnéd-e ez bizony alapértelmezetté tenni? Igen, és ő azt mondja, hogy igen, ez az ajánlott. És mivel mi nem vagyunk olyan szinten, vagy legalábbis én nem vagyok olyan szinten, hogy ezt felülbíráljam, vagy hozzányúljak, bizony a yes-t fogom választani. Hát bizony, bízunk benne, hogy megkapta a szokásos tudnivalókat, azaz használjuk a sudót, azaz az emelt jogot, bizony én nekem annyit kell, hogy beadom a jelszót. Olvasd el, mi van oda kiírva, és tartsd mindig szem előtt azt, hogy emelt jog, emelt felelősség, emelt kár, okozási lehetőség van bent. Itt jellemzően nem fogunk nagy kárt csinálni, hiszen ez a script biztonságos, és bizony megadom a jelszót, méghozzá megadtam a jelszót, leenterezzük, ugrott egy nagyot, elvégezte a dolgokat, bizony-bizony ő beinstalálta a ZSH egyéb dolgait, ahova kell, a teszt felhasználó vagyok én, a login shell bash, és ezen túl bizony az én shellem, az ESH lesz, és login shell-lé szeretném változtatni. Igen, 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 hát ezért dolgoztunk, megint megadjuk a jelszót, természetesen azokat a jelszókat meg kell adni. Na hát elértem a jelszavamat, mert a sajátomat adtam meg, nem a tesztnek kijelölt jelszót, de bizony megadjuk újra a jelszt, és bekéri a jelszót. Most megpróbálom rendesen begépelni, persze fut a dolog, és működik, sok mindent föl fog installálni, ami számunkra fontos. Jönnek a kérdések, mit látsz te itt jelen pillanatban? Azt kérdezi, hogy egy elfordított négyzetet sarkára állított, a négyzetet látsz-e? Hát nem azt látunk, megmondjuk neki, hogy nem. A felinstallált fontkészletek szerint fog ő válogatni. Hozzáteszem természetesen, hogyha neked olyan gondolatod van, hogy egy picit már haladóbb vagy, akkor lemész a leírásba, és a fontkészleteket telepíted, de én nem tettem meg. Azért nem tettem meg, mert azt szerettem volna, hogy alapértelmezett MX telepítés folyamán kapott akármik szerint telepítsek, azaz nem tettem hozzá még semmit, későbbiek folyamán se szeretnék hozzátenni semmit. És mit kérdezi, hogy ez egy zár? Hát ez bizony no, ez nem az. És akkor ez egy zár? Nem, ez nem zár. És nem befordított kacsa csőr? Igen, ez az. És utána
megmondja, hogy hát bizony elvégezte a dolgait, megkérdezte, amit kellett, és megkérdezi, hogyan nézzen ki a te promptod. A te promptodnak van 1, 2, 3, 4 féle variációja. Én bizony a 3-ast választom, mert nekem ez nagyon bejött, nagyon tetszik, ez a színösszeállítás. Az Unicode vagy nem Unicode megfelelőt szeretnéd, én bizony az 1-est választom, nekem az tetszik, az jött be. Egyébként ezek, hogy hogyan néz ki a te egyéni ízlésednek megfelelően, későbbiekben is megváltoztatható gondolatok, akármilyen kis beirogatás, változtatás meg lehet tenni, de érdemes most odafigyelni, hogy olyan legyen, ami neked tetszik. 1-es. Oké, a time-ot, az időt kírja, ne írja ki, milyen hosszan írja ki, hogyan írja ki, 3 verziót ajánl fel. Nekem bizony az idő a 2-es felel meg, a középső írja ki. Elfér a monitoromon, írja ki. Akkor bizony a promptnak a kinézetét szeretnénk megint változtatni, illetve beállítani. Az első egy éles véget, a másik ilyen kevésbé éles véget, ilyen elhalványodó élet véget fog mutatni. Melyik tetszik? Azt a számot megnyomod, és természetesen én az 1-est választottam. A következő a promptnak megint a kinézetét változtathatjuk meg. Hogyan nézzen ki? Egy sor, két sor, legyen két sor, van hely a monitoron. Bizony, itt megint megkérdezi, hogy az összekötő vonalak milyenek legyenek, vagy ne legyenek. Természetesen én az 1-est választom, csikocskák, pöttyöcskék nem kellenek. A prompt megint kinézetét hogyan választod meg? Kiválasztod szintén azt, ami kell. Én nekem igazából az a véleményem, hogy olyanra állítod, olyanra állítom, amilyen nekem tetszik, ha későbbiekben mégsem nem azt tetszik, megváltoztatom, de érdemes itt is azt választani, ami jelen pillanatban, hát hogy is mondjam, jól néz ki, és véleményed szerint jó. Oké, a távolság a sorok között az milyen legyen, mivel hogy ilyen kis négyzeteket rajzolgattattam fel vele, én úgy gondolom, hogy ha kompaktot választom, az nem annyira szép én véleményem szerint. Lesz a 2-es, leenterezzük, hát bizony a következő beállítási lehetőséget is megváltoztathatjuk, beállíthatjuk, 1-es az én választásom. A következő a kinézetnek már majdnem a vége, hogyan nézzen ki, én úgy gondolom, hogy a kinézetben az a jó, ami a yes az első, tehát beütögetem a parancsokat, és amikor visszakapom a promptot, így fog kinézni. Gyakorlatilag számomra ez a kedvezőbb, és lenyomtam, és enjoy, vége, és már te is boldog használója vagy a ZSH for Humans, tehát a humánus embereknek való ZSH használatba. A következő lépés, bizony meg kell nézni, hogy mi a következő lépés, a ZSH RC-nek a megtalálása, saját könyvtáradban ott lesz, és annak a testre szabása. A testre szabáshoz az előbb ajánlott szóval a saját GitHub oldaluk, az bizony teljes mértékű leírást ad, ami nekem nagyon fontos, és érdemes elgondolkodni, hogy mit, hogyan szeretném, hogy ezeket a lehetőségeket úgy nézd át. Érdemes átnézni, tehát a környezeti változók beexportálása kényelmes dolog, azaz egy helyen megadod a környezeti változókat, és utána, hogyha azokra szükség van, meg fogja találni a rendszer. Kiterjesztett pat, azaz elérési útvonalakat meg lehet adni, meg is érdemes adni. A következő gondolat az aliaszok használata, aliaszt definiálhatsz benne a ZSH RC-ben, vagy egy külön fájlba kiteheted őket. A külön fájlos kitétel bizony azért jó, hogyha felváltva használsz bast, ZSH-t, meg egyebet,
Mind a három, akármilyen konfiguráció, tehát a Bash-ba, ZSH-ba és esetleg a Fish-be hivatkozhatsz arra a különálló fájlra, amibe a te aliasjaid vannak, álneveid vannak, és akkor nem lesz ezzel probléma, hogy egyikre váltasz a másikról, és akkor mindig a másikba bele kell írogatni, tehát több konfigurációs fájlba kell beleírogatni az aliasokat, te döntöd el, hogy melyiket szeretnéd. Természetesen a shell opciókat, autólóat, autóbetöltéseket, kéjeket, a kulcsokat, hogy úgy mondjam, billentyű kombinációkat, te magad ott beállogathatod, de ehhez már el kell olvasni a ZSH-nak a leírását, különböző funkciókat is hozzárendelhetsz, van egy-két funkció emlékeim szerint benne. Mik a funkciók? Ilyen picikek és saját parancsok. Emlékeztek a PET leírásra, amit a honlapon el lehet olvasni, az bizony ott is vannak egy funkció elhelyezési lehetőség, hogy a PET-be, azaz ilyen kis tárhelyre, kis parancstárhelyre odarakosgatott parancsolók, kész parancsok között lehet válogatni felkiáltású dologba, bizony nagyon kényelmesen úgy egy-egy billentyű leütésével, egy-két billentyű leütésével ezeket a funkciókat beleépíthetjük a Bash-ba, vagy a ZSH-ba, vagy akármibe, amiben ebben lehetőség van. Jelen pillanatban természetesen mibe fogjuk beépíteni? Természetesen a ZSH RC-be, hogy egy kicsit kiegészítjük. Azaz, első körben természetesen mit fogunk megcsinálni? A patot, az elérési utat ki fogjuk egészíteni. A pat kiegészítőről, a pat kiegészítésről annyit kell tudni, hogy a pat az az elérési útvonal. Ebbe az elérési útvonalba fogja ő majd keresgélni a futtatható állományokat. Azaz, hogyha te egy parancsorba beírsz egy parancsot, akkor nem az egész gépedet, csak a patba, elérési útvonalba szereplő könyvtárakat fogja végignézni. Igen ám, de vannak olyan parancsok, amik nem globálisak, azaz nem a rendszerhez tartoznak, hanem skriptek vagy általad készített parancsok, amiket illő, vagy legalábbis véleményem szerint jó dolog egy adott könyvtárba tartani. Ez számomra nagyon fontos, hiszen ezt az egy darab könyvtárat lementve, bizony én le tudom menteni az összes skriptemet, az összes parancsomat, illetve az összes olyan futtatható állományt, például AppImage állományt, ami számomra fontos, tehát egyszerre egy helyen találjuk meg. Hova érdemes ezt tenni? Úgy gondolom, hogy ennek a helye a bin könyvtárba van, per binbe fogjuk betenni a saját könyvtáromba. Van ilyen könyvtár alapesetben? Nincs. A legtöbb rendszerben nincs. Hozzáteszem természetesen akárhova, ahova te hozzáférsz, oda teheted ezt a könyvtárat, és akármilyen nevet adhatsz ennek a könyvtárnak, de én úgy gondolom, hogy a bin az elég rövidke kis dolog, és létre szeretnék hozni egy ilyen könyvtárat, és utána a padba beírogatni. A honlapomon van egy kis cikk róla, és én innen szoktam kimásolgatni ezt a parancsot, mert különben ennyit begépelni elmegy az egésztől a kedvem. Első körben mit kell csinálni? Megnyitjuk a fájlkezelőnket, és látható, hogy itt bizony olyan nincs, hogy bin. Nézzük meg, hogy esetleg egy rejtett könyvtár van-e olyan, hogy bin. Látható, hogy nincs olyan könyvtár pont bin. Keresünk pillanatnyilag, ami nekünk megfelel, létre fogjuk hozni. Hogy te a pont bin, azaz rejtett könyvtár, vagy rejtés nélküli bin könyvtárat hozott létre, egyéni dolog, csak hát a padba azt kell megadni. A mappa létrehozása és lesz bin. Azért szeretem a rövid megfelelőket, mert így gyakorlatilag nem üthetem el. Azaz tudom, hogy az összes parancsom a bin könyvtárban van, és oda fogom belerakosgatni al mappákba. Azaz gyakorlatilag szeretném azt, hogy ne csak a bin könyvtárba keresen, hanem az almappáiban is. Ez az a parancs sor, vagy a pat kiegészítés, ami számomra megfelel, és gyakorlatilag ez, amit én javaslok, ezt kell beírni. Hova kell beírni? Természetesen nem a profilba fogjuk beírni, meg nem az input RC-be, meg egyéb fura dolgokba, hanem vagy a Bash
ZSH-ba, vagy pedig a ZSH-ba, ZSH-RC, hiszen ezt használjuk, és gyakorlatilag rákattintunk, és megnyílik. Én nem ezt szoktam használni, tehát ezt a felületet, ezt a szerkesztőt, de ez alapesetben bent van, és most nem szeretnék NVIM-mel, egyébbel foglalatoskodni, hogy nehogy valaki azt mondja, hogy hű, ez nehéz. Avval a szerkesztőprogrammal, ami neked fent van, amit te használsz, és nem a LibreOffice, tehát nem egy irodai csomag, hanem sima szövegszerkesztő, avval meg tudod csinálni. Kifejezetten azért nem terminálos, inkább úgy mondom, Rangeren keresztül létrehozott könyvtárat és Rangeren keresztül szerkesztett fájt mutogatok, mert gyakorlatilag nem akarok senkit elijeszteni. Azt akarom megmutatni, hogy ez pofon egyszerű, és ebben nem kell más csinálni, mint onnan kimásolni, és mint egy sima szövegszerkesztésnél be fogod ide illeszteni azt, amire szükségünk van. Oda megyünk, a PAT alkönyvtár, ide megyünk, copy, és őt fölcsukjuk, és ide beillesztjük, paste beillesztés, PAT, igen, a PAT hozat hozzá, keresd meg a bin, figyelj rá, ha nem e bin a neve, érd át, ha pont binnel variálsz, hogy rejtett könyvtár legyen, akkor ezt átírod, a többi ezzel kapcsolatban nincs semmi teendőnk. Azaz a PAT-ot elkészítettük, szuper! És már az ZSH következő indítás után fog nekünk szépen működni. Itt vannak a gyors billentyűk, ezeket meg kell nézni, hogy mit csinál, ki van egyébként szépen kommentelve, leírást át kell nézegetni, nagyon-nagyon-nagyon jól lehet a Z4H és parancs, akármilyen parancs, ami ide van írva, azzal variálni és megnézni, hogy mi van. Én ehhez nem szoktam hozzányúlni, nem ezt szoktam használni. Itt pedig az aliaszokat lehet megadni. Én azt mondom, hogy ha 4-5-10 aliaszt használsz, ebbe a fájlba simán beírogathatod. Ha nem, akkor megnézed a honlapon, hogyan lehet különálló aliasz fájlt létrehozni, és természetesen azokat a lépéseket megcsinálod. Nagyon jó! Lementjük Ctrl-S-sel és becsukjuk, és utána már egy újraindítás után simán tudjuk használni a ZSH-nkat a kiterjesztett, hozzáteszem, a kiterjesztett egyéb eszközökkel is. Nézzük is meg, volt nekünk egy olyan, hogy Echo, igaz? Echo dollárjel. És mi a mi shellünk? Nézzetek meg, nagyon trükkösen Home alá került be a ZSH, és ez lesz a mi shellünk, még véletlenül sem globálisan telepítettem, lehetett volna. Úgyis még véletlenül sem nyúlhat hozzá így más felhasználó dolgaihoz, és utána már tudjuk is használni a kiegészítőt, a gyors kiegészítőt is nézzük meg, beütöm, hogy MX és egy tabot, és látható, hogy nem úgy jelenik meg, mint ahogy megszoktuk. Az FZF rendszer, ez egy komoly kereső, kutató, egyéb kis programocska, amit érdemes megismerni, mert nagyon jól lehet egyebekre is használni, annak a rendszere szerint ilyen szépen, színesen, ahogy megy tovább a gépelés, a user, és akkor lehet látni, hogy MX kötőjel U-val kettő darab programocska indul, az USB Unmonter, illetve a user készítő programocska fog elindulni, tehát gyorsan az az automata kiegészítés fog működni, meg működik úgy is, hogy leföl léptetsz. Azaz nem kell végiggépelni a fájnevet, illetve parancsnevet, hanem léptetéssel tudod keresgélni, amire neked szükséged van. Ez az egyik nagyon-nagyon kényelmes lehetősége. Ez a kiegészítgetős dolog nagyon kényelmesé teszi, mondjuk a ZSH, természetesen a bas alatt is ezt meg tudnád oldani, de én éppen a ZSH alatt szerettem volna bemutatni. Azaz, miről beszéltünk? Feltette a script egy lépésben a ZSH-t, bekonfigurálta nekünk, mi kiegészítettük egy darab alkönyvtárakkal rendelkező, jelenleg még nem, hiszen nem készítettem el, nem töltöttem fel azt a könyvtárat, egy olyan PAT elérési útvonal parancsot tettünk hozzá, amivel abban lévő összes parancsot terminálból villámgyorsan
elérhetsz. Hát köszi szépen, hogy meghallgattatok, mindenkinek jó ZSH variálást kívánok, de még egyszer felhívom a figyelmet. Én csak egy gyors videót készítettem azért, hogy lássátok, hogy villámgyorsan fel lehet tolni a dolgokat, nem kell különböző variációkat, ezt azt telepítek és beállítok, úgyis meg lehet oldani, de ezzel egyszerűbb, tehát kényelmesen föl tudunk rakni egy előre beállított, egy 95%-ig számomra megfelelően beállított ZSH-t. Köszi szépen, sziasztok!